Üdvözlöm a tisztelt jelenlévőket! Legutóbb egy hete találkoztunk, akkor Péter Pásztorral, vagyis Pásztor Péterrel beszélgettünk az Úri utcából száműzött beszélgetéssorozatunkban, amelyen a magyar történetírás történetét, illetve jelesül Péter Pásztorral az amerikai magyar történészek, valamint a magyar történettudomány közti kádárkori kapcsolatot tekintettük át. Ez a beszélgetés már megtekinthető a Politika Történet Intézet YouTube csatornáján. Ma pedig a 100 éves született Henry Kissingerrel fogunk beszélgetni. Magam Csunderi Péter vagyok, a Politika Történet Intézet kutatója, valamint az LTBTK oktatója, ahol kollégám az ELTE új és jelenkori egyetemes történeti tanszékén Roncsics Gergely, aki emellett a Bölcsészettudományi Kutatóközpont Történettudományi Intézetének munkatársa. Köszönöm a meghívást, és még van hova fejlődnünk Magyarország, hogy egyszerűbben lehessen egy mert bemutatni. Intézményeket rövidítsük meg szerintem, hogy jó helyzetbe kerülünk. Roncsics Gergely a szerzője a Lehetetlen művészete, Diplomácia, erőegyensúly és hatalmi vetélkedés című 2009-es kötetnek, amely a Nemzetközi Kapcsolatok klasszikus realista iskoláját mutatja be, és hát ennek a klasszikus realista iskolának talán legnevezetesebb képviselője, mindenesetre legismertebb képviselője, Henry Kissinger, aki 1923-ban született, még Heinz Alfred Kissingerként, és ennek komoly jelentősége lesz. Ugyanis Henry Kissinger a legjelentősebb képviselőjeként ezeknek a klasszikus realistáknak, egyike azon hidegháborús teoretikusoknak, guruknak, akik közép-európai származásúak, és akik emigránsként elképesztő karriert futottak be az Amerikai Egyesült Államokban, és 1945 után egyre nagyobb befolyást szereztek az amerikai külpolitika irányításában. Ennek köszönhető az, hogy Henry Kissinger gyakorlatilag a legmagasabbra jutott, ameddig egy emigráns, ameddig egy bevándorló eljutott az Egyesült Államokban, hiszen ő 1973 és 1975 között egyszerre volt az amerikai elnök nemzetbiztonsági főtanácsadója, valamint külügyminiszter. Madeleine Albright későbbi ironikus megjegyzése szerint ez volt az egyetlen időszak az amerikai Egyesült Államok történetében, amikor a nemzetbiztonsági főtanácsadó, aki egyszer egy árnyék külügyminiszter, valamint több is annál, valamint a külügyminiszter harmonikusan együtt tudott működni, mert amúgy jellemzően a főtanácsadók és a külügyminiszterek más-más politikát képviselnek, nagyon gyakran az egyik egy galamb, a másik pedig a héja. Na most Henry Kissinger nagyon megosztó személyiség. Hát egyfelől alig, hanem a legismertebb, leggazdagabb és talán a leggyűlöltebb történésze a 20. századnak, hiszen ő maga történészként indul, és ennek szintén komoly jelentősége lesz az ő külpolitikai diplomáciai nézeteinek formálódásában. Alig, ha volt vitatottabb kitüntetje 1973-ig a Nobel békedíjnak, amikor ő ezt megkapta. Hát később aztán kaptak még vitatottabb szereplők is Nobel békedíjat. Úgyhogy tekintsük át ezt a karriert, tekintsük át ezt a pályát, és vizsgáljuk meg ezt az elképesztő személyiséget, akihez ugye rengeteg legenda fűződik, többek között majd erre kitérhetünk, hogy Stanley Kubrick róla mintázta Dr. Strangelove figuráját az 1964-es hidegháborús szatírájában, hiszen bármit is mond a nem sokára, hát szombaton 100 éves Henry Kissinger, ugye mai napig mindig odafigyelnek rá, és hát elképesztő indulatokat tud kiváltani a adott esetben a rendezési javaslatéval, itt nem végében, amikor tett egy javaslatot, hogy szerintem hogyan kéne lezárni a orosz-ukrán háborút, és hát klasszikus realistaként, ugye mondjuk az ukránoknak nem sok teret adott ebben a rendezésben, hanem csak a nagyhatalmaknak jutott szerepet. Kik is ezek a klasszikus realisták? Kezdjük a fogalmi tisztázással. Klasszikus realistáknak különböző csoportjait szokták nevezni olyan embereknek, akik nemzetközi politikáról foglalkoztak. A legtágabbba beletartoznak egyébként azok a történetírók is, akik valamilyen módon a hatalom
akarásának vagy maximalizálásának az elvét látják a nemzetközi történelem fő mozgatórugójának, ezért szokták Thucydidészt, Machiavellit is ide sorolni sokan, tehát lehet ezt a hagyományt nagyon sok helyen nyújtani. Egyen rövidebb, hogyha az európai újkort vizsgáljuk csak, akkor klasszikus realistának nevezik gyakran az olyan politikai vezetőket, mint mondjuk Metternich herceg, vagy az ő bécsi partnere Castlereagh brit miniszterelnök, akik, és itt már közeledünk szerintem a tűzhöz, akik egyértelműen úgy gondolkodtak a nemzetközi politikai, hogy annak van egy vastörvénye. Ez a vastörvény az az, hogy a hatalom az ellenállást vált ki. Ilyen értelemben az erőegyensúly politikája az egy természetes jelenség, és egy meghaladhatatlan jelenség a nemzetközi életben, és a legoptimálisabb elérhető állapotban a nemzetközi rendnek az az, hogy a nagyhatalmak egymással képesek alkukat kötni és ezáltal a pusztító háborúkat megelőzni, de azt meghaladni, hogy eltérő érdekű nagyhatalmak népesítsék be a nemzetközi rendszert, és ezek többé-kevésbé meghatározzák a mozgásterét, cselekvési lehetőségét a kisebb államok számára, ezt nem lehet. És a legszűkebb értelmezés, ami talán azért a legtöbbet segít nekünk szerintem, az az, ami ezt a kifejezést az 1940-es évek végével az amerikai és kisebb mértékig a brit, majd a kontinentális politikatudományban jelentkező csoportra alkalmazza, akik abból indultak ki, és ezt azért nyilván az elődökből szemezték össze, de egy kicsit formálisabb rendszerre alakították lévén tudósok, tehát akik úgy próbálták meg bemutatni az amerikai közönségnek a nemzetközi politika világát, hogy ez egy olyan anarchikus rend, tehát olyan központi hatalmat nélkülöző rend, ahol önsegélyező, saját túlélésüket, saját hatalmukat biztosítani kívánó szereplők konfliktusosan, vagy konfliktus hiányában is többé-kevésbé bizalmatlanul szemlélik egymást, és ezek a szereplők legalábbis a modern korban államok, ezekkel érdemes foglalkozni, nem ideológiákkal, eszmékkel, mindenféle puha dolgokkal, hanem az államok, mint olyan hatalmi képességekkel rendelkező, viszonylag centralizált, egységes aktorok azok, amelyeknek a tanulmányozása elvezet a nemzetközi rendszer megértéséhez. A végső következtetés nem volt annyira különböző a 19. századitól, tehát abban mondjuk Metternich titkára Friedrich von Gentz, és Henry Kissinger vagy Hans Morgenthau egyetértett volna valószínűleg, hogy a cél az a nagyhatalmak modus vivendijének a megtalálása, és abban is egyetértettek, hogy ennek a történetek legsikeresebb példája az a bécsi kongresszus és az ezt követő európai koncert korszaka volt. Ez tehát egy, hogy mondjam, genetikailag konzervatív felfogás, ha szabad így mondani, nagyon mélyen bele van kódolva az, hogy az ember tökéletlen, hogy a világ nem átalakítható, alapjait tekintve, ezek között kell valahogy manőverezni egy ilyen bukott erkölcsi állapotban. Voltak klasszikus realisták, hogy nagyon mélyen vallásosak voltak, és ők erősen egy ágostoni ihletésre hivatkoztak, tehát hogy az a világ, amiben mi élünk, az egy tökéletlen világ, és ehhez képest egy kettős erkölcsiség létezik benne. A politikának egy másfajta erkölcsöt kell követni, hogy ezt nem Machiavelli is mondta. Itt egy nagyon fontos megkülönböztetést tennék zárásként, hogy ők voltak a klasszikus realisták, amikor tágabban azt mondjuk, hogy a külpolitikai realizmus az Egyesült Államokban, mondjuk ezt a kifejezést használjuk, akkor van egy másik generáció, vagy már két generáció is, akik ehhez hozzáértünk. Őket, Kissingert, Morgenthaut, Stanley Hoffmant és másokat a következő nemzedékek azzal szokták egy fajta tudományos kihívást azzal intéztek hozzájuk, hogy megpróbáltak egy még sokkal jobban formalizálható, tudományos kutatás számára alkalmas elméletet desztillálni mindenből, és ott ők már egyértelműen csak a nemzetközi rendszer szerkezetének a jelentőségét emelték ki, tehát a diplomáciának, a Kissinger és mások által még nagyon hangsúlyozott jelentőségét kicsit félretették, azt mondták, hogy ez egy nem az, hogy ez jelentéktelen, de ez tudományosan nehezen tanulmányozható, és ezért jobb eredményekre fog az vezetni, hogyha az objektíven mérhető rendszergeometriát és a hatalomnak a rendszerben való eloszlását vizsgáljuk pusztán. Tehát ennek létezik egy ilyen minimalista, kortársabb verziója is, és azért ezt a megkülönböztetést akarja a klasszikus vagy neorealista fogalompár. Henry Kissingernek a Világrend című 2014-es összegzéséből
idézném Woodrow Wilson értékelését. Woodrow Wilson egész pályafutása inkább egy Shakespeare tragédiába illett volna, nem pedig a külpolitikai tanulmánykötetekbe. És ez a lényege a Wilson kritikának, tehát hogy nem külpolitikai tanulmánykötetekbe illik az ő idealista, progresszivista elnöksége, hanem hát egy Shakespeare tragédiába. Ugyanis Henry Kissinger és más realista kritikusok szerint, ugye azzal, hogy Wilson biztonságosabbá akarta tenni a világot a demokrácia számára, hogy egy ilyen ideológia vezérelt külpolitikát, progresszivista külpolitikát hirdetett meg, ezzel lényegében több bajt okozott, mint amennyit megoldott volna, hiszen itt nem lehet ideálisan berendezni. Itt a Földön nem megvalósított egy utópia, ugye a klasszikus realisták szerint. Úgyhogy föltenném a kérdést, hogy az, hogy ezek a klasszikus realista teoretikusok ennyire nagy szerepet kaptak a II. Világháború után az Amerika külpolitikai irányításában, ez egyfajta reakció volt arra, hogy a Wilson idealizmus kudarcot vallott, és nagyon el akarta fordulni attól, amit az Egyesült Államok a Wilsonizmussal képviselt? Én erre szép német szóval válaszolnék, jáin. Tehát, hogy a németnek van meg az a képesség, hogy egyszerre mond igent és nemet egy szótagban. Annyiban mindenképpen igazad van, és annyiban én is ezt csatlakoznék, hogy a klasszikus realizmus ezek Európából jött, akcentussal angolul beszélő, friss professzúrákkal rendelkező emberek a 40-es években. Bécsből jönnek, Németországból jönnek, és általában magukban hordozzák nem csak a II. Világháborús tapasztalatokat, azt is, de az első világháborús élményeket is, amiket nem személyesen éltek meg, de appropriáltak a saját szocializációjuk során, ami jellemzően Ausztriában vagy Németországban történt. És ennek egy fontos eleme az, hogy mindenféle elképzelés arról, hogy igazságot teszünk, az valójában valakinek a nevében és érdekében születő megoldásokhoz vezet. A diplomácia ezzel szemben elfogadja és vállalja maga tökéletlenségét, alkukban gondolkodik, elismeri a különböző álláspontoknak a legitimitását, és felfüggeszti a morális ítélkezésnek az abszolút érvényét. Ez egy nagyon érdekes pillanat, mert ők Wilsont támadják, de valójában a hidegháborús abszolutistákat támadják. Tehát azoknak az álláspontoknak a képviselőit, akik szerint a szovjetekkel csak harcolni lehet. Nem véletlen, hogy George Kennan, aki nem első generációs, ő talán vagy harmadik, vagy második generációs német családból származik, George Kennan is hozzájuk csatlakozik, és oda soroljuk őt máig, ő ugye a hosszú táviratnak a szerzője, majd a szovjet viselkedés forrása, a Sources of Soviet Conduct címmel, XA néven a Foreign Affairs 1947-ben megjelent hosszabb verziót is nyilván ő jegyezte, ahol pontosan ezt próbálja elmagyarázni. Tehát ez érdekes módon nem egy háborús uszítás, hanem inkább egy, ha békét akarsz, készülj a háborúra, típusú köztes álláspont. Tehát lőnek errefele is. És lőnek arrafele is, akikből még vannak az Egyesült Államokban 1946-47-ben, kevesebben már, mint korábban, de még mindig szép számmal, akik a szovjetekkel valamilyen őszinte megállapodást szeretnének a lehetséges együttműködés jegyében. Azok az amerikai diplomaták, tábornokok és George C. Marshall a leghíresebb egyébként, a Marshall terv szerzője, amikor egy tábornok, akik sokat érintkeztek Litvinovval, aki Washingtonban volt egy ideig, majd Ivan Majszkijjal, aki Londonban volt, őnekik a szovjetekről egy sokkal megengedőbb képe van, és van még ilyen értelemben béketábor, és hát vannak izolacionisták is. Tehát itt a realisták úgy látják, hogy fogy az idő, két fele kell lőni, és egyszerre kell a megegyezés keresőknek elmagyarázni, hogy a megegyezés ebben a világban nem elérhető, és mindezt úgy kell megtenni, hogy ne hajtsák a vizet azoknak a malmára, akik valamilyen apokaliptikus háborúban tudnak csak gondolkodni, aminek a költségeit szerintük nem kell vállalni. És ezt úgy teszik meg a klasszikus realisták, hogy Wilsonra lőnek. És ezzel a pacifistákat és a túlzott optimistákat is támadják, és azokat is, akik keresztes hadjáratot hirdetnének a szovjetek ellen. És ennyiben értek veled egyet, és hogy hol nem értek egyet, amit elfelejtett egy picit a népszerű történelem.
az az, hogy amikor az ő valódi, most a Kissingernek a pályáját nézzük, az ő valódi felemelkedésük az már akkor van, amikor az Egyesült Államokban nem csak hogy kialakul, de be is érik az első igazi hidegháborús nagy stratégia, és az a játékelméleten alakuló nukleáris elrettentés doktrinája. Ezt nem a Kissingerek csinálják, sőt, a Kissinger, és ezért nonsense Kissingert a belelátni a Dr. Strangelove-ba egyébként. Mert a 40-es évek végétől kezdve elsősorban a RAND korporációban, aminek sokáig a légierőhöz tartozik, aztán máshova, beindul egy olyan fajta kiterjedt játék, ugye Neumann János is ott van, beindul egy kiterjedt játékelméleti modellezési kísérlet, ami a nukleáris háborúk megvívását próbálja optimalizálni. És a nukleáris háború megvívásának az optimalizálhatóságával kapcsolatos kételkedés az, ami igazából kinyitja a Kennedy adminisztrációtól kezdve, vagy bocsánat, már az Eisenhower adminisztrációtól, majd végleg a 60-as évektől kezdve azt a lehetőséget, hogy ne optimálisan megvívott nukleáris háborúkba gondolkozzunk, hanem valamilyen fajta konfliktusos, de a totális háborút elkerülő együttélésbe. És egyébként az a német akcentussal beszélő tudós, aki megjelenik a Dr. Strangelove-ban. Dr. Strangelove-ban. Születése nevén Dr. Mercure Digli-ben. Igen. Ő inkább azt a fajta a nonsense-et naturalizáló álláspont, amit a rendnek a Thomas Schelling, Paul Nietzsche és mások által képviselt játékelméleti elrettentés-szentrikus megközelítései képviselnek, akkor tényleg az volt benne, hogy hányan fogják túlélni a nukleáris háborút. 50 millióan. Az győzelem-e? Akkor győzelem, hogyha? Tehát ezeket a fajta döntési állapokat és ezt a fajta nagyon mechanikus, nagyon kiszámíthatóvá álmodott nukleáris háborút veszik revízió alá második körben a klasszikus realisták, és ez nem azt jelenti, hogy ők valamilyen fajta békegalamként lépnének föl, de hát a Kissinger doktrina az nem véletlenül lesz pontosan ugye több mindenre alkalmazzák, de az egyik jelentés a Kissinger doktrinának az pontosan a kiterjedt hagyományos háború és a korlátozott nukleáris háborúnak a számbavétele a kölcsönös pusztulást jelentő nukleáris háború lehetősége előtt. Kissinger ugye Fürthben született Németországban 1923-ban, egészen elképesztő a család, tehát ott amennyiben a szülőket, a testvért és hát magát Kissingert nézzük, akkor 95 éves koráig minimum élt valaki ebben a családban. A édesapja, a testvére 97 évesen halt meg, ugye Kissinger 100 éves, tehát az élet elixír, vagy hát a gének kutatóinak ugye mindenképpen tényleg ajánlható a Kissinger család tanulmányozása. Most 1938-ban menekültek a náci Németországból, nem sokkal a kristály éjszak előtt. Kissinger az Amerikai Egyesült Államokban sokáig nem is gondolkodott abban, hogy történészi pályára megy, sokáig könyvelőnek készül, és aztán hát 1943-ban az amerikai hadsereg tagja lesz, ahol nagyon nagy inspirációt jelentett neki Fritz Kramer, aki később Pentagon tanácsadó is lett, tehát ő volt az egyik első egy ilyen mentora és támogatója, mert amikor majd 1945-ben Kissinger a náci Németország levélése után gyakorlatilag 20 várost érintő körzet parancsnoka lesz, berendezkedik egy kastélyba, ahogy Walter Isaacson a Kissinger életrajzában megemlíti, mert ekkor Tommy elét adta, hogy nagyon-nagyon kedveli a fényűzést. Most ekkor kezdett el oktatni Kissinger a Kramer mentorálására, abban a hírszerzési központban egy katonai elhállítást, amelyből később azt hiszem az Oberammergaui NATO hírszerzési iskola is kinőtte magát. Mi a tapasztalat? Nekem van egy sejtésem arról, hogy a náci Németországból való menekülés, és az, hogy Kissinger visszatért Németországba és látta a földig rombolt ugye egykori hazáját, hogy ez nagyon meghatározó tapasztalata volt neki, különösen az, hogy milyen könnyedén összeomlott a weimári liberális német demokrácia a nácikkal szemben. És
amennyiben a későbbi pályában keressük azt, hogy miért itt egyébként az erőben, hogy miért itt mindig ahogy a kisebbik rossz választásában, nagyobbik rosszal szemben, nagyobbik rosszként neki mindig egy ilyen náci Németország rémlet esetleg föl, vagy egy ilyen embertelen elnyomó rendszer, nem? Ez egészen biztosan így van, tehát az nagyon jól dokumentált, hogy ő egész életében milyen érzékeny maradt a legnagyobb rossz lehetőségére, mint ami fenyegeti azokat a törékeny rendeket, amiket esetleg sikerült létrehozni. Beleértve ebbe a bipoláris rendet és a 89 utáni rendet egyaránt, amik valóban mindig a kisebbik rosszak, és ne felejtsük, hogy a realistáról van szó, tehát a kisebbik rossz az elérhető maximum az ő nézőpontjából. Ami nagyon érdekes szerintem, és ezt én nem találkoztam olyan Kissinger életrajzzal, a Schulzingernek van egy 89-es, ugye ez nagyon szimpatikus életrajzzal, sokan írtak róla, David Landau, Seymour Hersh, nyilván Christopher Hitchens nem is érdeklődik, hiszen ő egy vádirat életrajzot írt, de én még nem találkoztam azzal, ami komolyan mélegre tette volna, ez csak szakcikkekben jelenik meg, inkább külpolitikai folyóiratokban, hogy az a kultúra, amit Kissinger elsajátít, az azért maga egy realista kultúra. Tehát azok, amiben ő szocializálódik, azt a porosz historizmus öröksége határozza meg, ami egy nagyon államcentrikus gondolat, amiben ugye Trajcske, Heinrich von Trajcskenek az a mondata, hogy hát az a történelem célja, hogy az emberek schöne und gute Staaten bilden, szép és jó államokat képezzenek, és amiben ugye Rankének pedig az az öröksége, hogy jede epoche ist unmittelbar zu Gott, tehát minden korszak közvetlenül kapcsolatban áll Istennel, amit lefordítva egyszerű nyelven azt jelenti, hogy minden korszaknak megvan a maga vonatkoztatási rendszer, és nagyon nehéz felettes erkölcsi ítéleteket alkotni. Ez viszont azért jelentős szerintem, és az érdekes, hogy ez hogy kimaradt a politikus életrajzokból, hogy Weinbergból nem csak a klasszikus demokrácia vagy liberális demokrácia törékenységgel kapcsolatos tapasztalatokat lehet hozni, hanem a weimari szellemi életben nagyon is felszínen maradt porosz örökségnek a hatalmi politikához kapcsolódó hagyományát is, ahol együtt tud mozogni egy egész széles kör, amiben benne van bocsánat, este van és sok órán volt az egyetemen, amiben benne van ugyanúgy Hans Morgenthau, aki egyébként Guglielmo Ferrero-nál dolgozik, doktorál Svájcban, és aki egyébként Bibó Istvánnak is a tanára, tehát hogy Bibó István miért nemzik néha úgy, mint egy klasszikus realista, vannak közös gyökerek, de benne van tulajdonképpen utóbb Schmittiként elhíresült a politikának a konfliktológiára való redukálását jelentő megközelítés és a weimari jobb oldalnak. Tehát az elképzelés, hogy a politika minden esetben a konfliktusokból tevődik össze, annak az alapja mindig két ellentétes érdeknek az ütközése és a barát-ellenség különbségtétel, ami ugye egy nagyon jelentős redukció, és nem véletlen, hogy ugye ennek a kritikája azóta is számos alternatív politika megközelítés origója. Mindezeket bizonyos értelemben azok az emberek, akik Németországból érkeznek az Egyesült Államokba 30-as években, vagy van, aki még később, valamennyire magukkal hordozzák. Ez nem azt jelenti, hogy azonosulnak vele, de azt, hogy úgy gondolják, hogy ez egy olyan tudás, amihez legalábbis állást kell foglalni. Nagyon én a könyvemben annó tettem egy különbségtételt. Hans Morgenthaut mutattam be úgy, mint azt a realistát, aki ezt meg akarja haladni, tehát minden áron úgy gondolja, hogy ezt le kell győzni. És Kissingert azt, aki pedig leszámol minden illúzióval, és azt mondja, hogy nem lehet legyőzni, ezért vállalja azt is, hogy akkor ő gonosz lesz. Hans Morgenthau és Henry Kissinger között később voltak olyan konfliktusok is, például Hans Morgenthau, hogy a Johnson elnökségnek tanácsokat adott, és nem tett különbséget a nyilvános megszólalásai és az elnöknek adott tanácsai között, tehát ő következetes akart maradni. Tehát meg akarta őrizni az egységét és az integritását. És ezt komoly bírálatul fogalmazta meg Kissingernek, aki az elnöknek más tanácsokat is adott, mint amit a nyilvánosságban képviselt, hogy a Kissinger a maga részéről, úgymond, amúgy tetszik, realista módon különbséget tett a között, amit az elnöknek kell tudnia,
és amit a közvélemény tudomására kell hoznia. Menjünk oda, hogy miképpen kezdődik Kissingernek a tudományos pályája. Az Egyesült Államokba visszatérve, leszerelve, a GI Bill-nek köszönhetően iratkozik be a Harvard Egyetemre. A szakdolgozatát történetfilozófiai problémákról írja, nagyjából 300 oldalas diplomamunkát ír, amelyben Immanuel Kant, Oswald Spengler és Arnold Toynbee nézeteit összegzi és próbálja szintetizálni. Elég ambiciózus vállalkozás egy diplomamunkának. Akkoriban az Amerikai Akadémiában még volt ennyi nagy vitás, és még elfértek ezek a nevetségesen túlméretezett B.A. és M.A. dolgozatok meglepő módon. Ha valaki megnézi a kortársak, és sokszor írtak ilyen megdöbbentően nagy témákból, nem is doktorított, hanem első diplomához szakdolgozatokat. Ja, visszapontokból tehát még fontosabb az 1957-ben publikált doktori diszertációja, amelyet ugye magyar nem fordítottak le, ez a The World Restored című munka, amit tehát ugye egy helyreállított világ címen ugye magyaríthatnánk, és ebben Metternich, Kessler és a béke problémái címmel foglalkozik az 1812-től 1822-ig terjedő kongresszusi Európa diplomáciai tárgyalásaival, és hát leginkább ugye Metternich és Kesslernek a nézeteivel, hogy miképpen rendezik a napóleoni háborúk után ugye Európát, és hát ez viszonylag sikeres rendezés volt, amennyiben a sikeresség mércéje az, hogy kitörte újabb nagy háború a megelőző forradalmi időszak után. Ugye az az érdekes, hogy IHK-ra készíten egy realista történész és a nemzetközi kapcsolatoknak egy szakértője, neki a Mi a történelem című 1961-es művében van egy olyan definíciója, hogy a történettudomány az a múlt és a jelen közti párbeszéd. És egészen elképesztő, hogy egy 19. század elejé diplomácia történeti munkában Kissinger az első mondatában a termonukleáris háború fenyegetésére hivatkozik, vagy ez a jelenbeli kihívás, amire választ kell adni, és ő Metternich és a korabeli arisztokratikus diplomaták korában találja meg a választ. Most mi az a tapasztalat, vagy mi az a tudás, amit ő a 19. századi Európából nyerhetett, hiszen azt gondolhatnánk, hogy a nukleáris háborúknak a világa, vagy a termonukleáris fenyegetettség azért mégiscsak egy teljesen más világ, egy alig ha összehasonlítható a 19. századdal. Az valóban nem összehasonlítható, ami pedig összehasonlítható szerinte, az a világpolitikánk az a szerkezete, hogy egy hegemóniára törekvő nagyhatalom legyőzése éppen sikerült, és jelentkezik egy új potenciális hegemón, amelynek a fékentartása szükséges, és közben van egy harmadik jelölt is, ez ugye akkor Nagy-Britannia most az Egyesült Államok, aminek meg az a feladata, hogy egy olyan puha vezető szerepet lásson el, amit a többiek nem utasítanak el. Tehát, hogy a napóleoni Franciaország az a Hitler Németország, amely egységes Európára tört. Akkor... Oroszország az mindig Oroszország ebben a megközelítésben. A Veselényit idézzük, aki nem szeretne Metternichet, de ebben a dolgokban az északi kolosszus, tehát az egy állandó. És hát ami Nagy-Britannia, pontosan az Egyesült Királyság és Castlereagh, akiről egyébként Shelley írt ugye megsemmisítő szonettet, ez a mindennek elhordja, ez a félvak, sánta, megkeseredett öreg ember. Mert hogy Castlereagh a briteknek olyan, mint nekünk Metternich, tehát a belpolitikai reakciónak is egy megtestesítője. És ez pedig az Egyesült Államok. Igen, és pontosan erről van szó. Mi a bécsi kongresszusnak a története Kissingeri megközelítésben? Jó, nagy történet, hadd emeljek ki egy rész belőle, ami nagyon ide vág, és ez az, hogy hogyan lehet Oroszországot úgy kielégíteni, hogy inkább akar a rendszerben maradni, semmit a rendszerrel háborúzni, anélkül, hogy fenyegetően nagy túlhatalomra tenne szert. Ez a dilemma. És a konkrét történeti esetben ez úgy látszik, hogy Oroszország csinál egy paktumot Hardenberger, a porosz miniszterelnökkel, hogy a poroszok végre lenyelhetik Szászországot, hát régóta ezzel próbálkoznak, a 7 éves háború is erről szólt, cserébe miénk lesz Lengyelország.
És ezzel viszont ugye a többiek nézőpontja szerint egy olyan orosz hídfő képződik az európai hatalmi rendben, ami egy kritikus fenyegetés Európa közepe fele is nem vállalható. Hogyan lehet kiénekelni a sajtot szájából a varjúnak? Kessler-i és Metternich Talleyrand-dal összefogva egy nagyon komoly diplomáciai manőverrel hámozza le apránként Hardenberget az oroszok oldalán, akik így egyedül maradnak, de pont akkor, amikor Sándor felháborodottan elhagyná a kongresszust, akkor annyit adni neki, hogy mégiscsak maradjon, és kialakul az a megoldás, amit aztán ismerünk Európa rendjeként. Most ez a mestermű, bizonyos a diplomáci értelemben, hogy elvonatkoztatunk attól, hogy mondjam, adok-kapok népeket és területeket, és csak pusztán az európai erőnyesű szempontjából egyfajta morálon kívüli pozícióban nézzük, akkor lehet azt mondani, hogy ez a diplomáciai mestermű. Az inspirálás, vagy az inspiráció Kissinger számára, aki ezzel úgy gondolja, hogy egy, ha nem is minden mozzanatában, de alapvető hozzáállásában, attitűdjeiben másolható és másolandó receptet kínál a status quo hatalmaknak, azoknak a hatalmaknak, amelyek inkább korlátozni akarnak másokat, de többé-kevésbé elégedettek a kialakult helyzettel. És talán azért is idealizálhatta ezt a kongresszusi Európát, ahol gyakorlatilag egy ilyen diplomáciai keringő, ugye jellemző nem csak a tásztermekben keringőztek egymással a diplomaták, az arisztokratikus diplomaták, hanem a tárgyalóasztalnál is, mert hogy itt nem jöttek létre olyan fix, szilárd szövetségi rendszerek. Ezt Kissinger a történelem egyik nagy fenyegetésének azonosította, legalábbis amikor az első világháború okait próbálta megtalálni, akkor ezt látta a legfőbb oknak, hogy létrejött két olyan nagyon szilárd hatalmi tömb, ahol nem volt átjárás a felek között, és ennek az összeérkezése egy nagyon nagy háborúhoz vezetett. Míg egy klasszikus, vagy egy 19. századi Metternichi, vagy egy ilyen erőegyensúly politika, az biztosította volna azt, hogy nem ütköznek össze ezek a felek. Igen, én azt hiszem, hogy az első világháborúban hozzák magukkal azokat a tapasztalatokat ez a generáció, hogy azt el lehetett volna kerülni észszerű kompromisszumokkal, és a második világháborúval kapcsolatban pedig azt a tapasztalatot, hogy azt pedig sokkal korábban kellett volna megvívni, vagy határozott fellépéssel megelőzni, vagy korlátozottabban megvívni. Tehát egy ilyen kettős tapasztalat van, hogy van ahol van helye a megállapodásnak, és van, ahol nincs helye, és nyilván ennek az eldöntése ez az állam férfi teljesítménynek a csúcsa. Itt bukik el Chamberlain ebből a nézőpontból. De nagyon érdekes, és a jelenében Kissingernek, ahogy ő átlép a politikába, nagyon érdekes a szerepe. Mert én mélyen egyetértek azzal, hogy minden, amit ő leírt, az arra utal, hogy ő azt kívánja elkerülni, hogy megmerevedett egymással kommunikálni nem képes, és ezért egymás szándékairól a legrosszabbat feltételező tömbökben merevedjen meg a világrendszer. Ez abszolút így gondolom én. Az a fura, hogy azok a későbbi generációknak az elemzői, akik az ő tevékenységét külügyminiszterként elemzik, és előtte még nemzetbiztonsági tanácsadóként, azok pedig nagyon gyakran pont az alternatív elméletet kötik a nevéhez, az pedig a nukleáris elrettentés, vagy a kölcsönösen biztosított pusztulást, vagy ugye ez a mutual assured destruction mad, vagy őrületnek a doktrinája. És az is kétségtelen, hogy Kissinger úgy tűnik, hogy ő neki valami olyan komplex stratégiája van gyakorló politikusként, hogy számot kell vetni a nuklearitással, és úgy kell megtartani a dinamikáját a nemzetközi rendszernek, vagy dinamikusságát a nemzetközi rendszernek, és a mindenki beszél mindenkivel elvét, hogy eközben előnyünkre fordítjuk azt a kétségtelen tényt, hogy képesek vagyunk egymással úgy szembeszállni, hogy garantáltan senki nem éli túl. És ez számára tehát ez nem egy statikus, csak elrettentésre szolgáló béke vagy világvége ilyen bináris választás, hanem egy olyan paradox módon bizalomépítő állapot, amiben ha eléggé tudunk bízni abban, hogy a másiknak az életére nem tör senki, akkor valamilyen mértékig lehet tudunk a többi dologról tárgyalni. És ezért pontosan a nevéhez kapcsolódik az is, hogy próbálja dinamikusan megtartani a világpolitikát, és az is, hogy
lehető legsérülékenyebbé kívánja tenni az Egyesült Államokat egy szovjet csapással szemben, egészen addig, amíg a szovjetek is vállalják azt, hogy a lehető legsérülékenyebbé teszik saját magukat egy amerikai csapással szemben, ami az antibalisztikus rakéta elhárító rendszereknek a korlátozására vonatkozó szerződésben ölt aztán testet. És akkor mindjárt a nukleáris háború kérdésénél járunk, amelyek kapcsolatban Kissinger berobbant az amerikai nyilvánosságba. 1957-ben jelent meg az atomfegyverek, nukleáris fegyverek és a külpolitika című munkája. Ezt ő a Council of Foreign Relations-nek a tagjaként, kutatócsoport vezetőjeként írta. A diszertációja megvédését követően nem sikerült elnyernie az annyira vágyott professzori állást a Harvardon. Korábban egy tanársegédként tevékenykedett, de a visszaemlékezések szerint tanársegédként is professzorként viselkedett, de professzori állást nem kapta meg. Azonban meg George Gandhi, aki hát kibejárta a Ford alapítvány és a Fehérház között, később ugye ő nemzetbiztonsági főtanácsadó lett, tehát ő Kennedynek és aztán Lyndon Johnsonnak lett a nemzetbiztonsági ugye, főtanácsadója, tehát a később Kissinger. Meg George Gandhi segítségével ugye bekerült a Foreign Affairs-t is kiadó külpolitikai Trust stábjába, ahol ő a kutatócsoport vezetőjeként megírta ezt a munkáját. Mi volt ennek a műnek a főállítása, és miért lepítette ez Kissingert a nyilvánosságba? A legkorábbi TV interjúja az meg is tekintető 1958-ban. Azért az tényleg kicsit Dr. Strangelove-os, tehát hogyha a nem is játékelmélet is, de ugye a kinézet, ugye a németes akcentus, Peter Sellers lehet, hogy inspirálta legalábbis a kinézetet. Lehet, hogy annyira meghatározó volt, de hogy mondjam, német akcentussal beszélő fura tudósokból jó pár volt, és köztük ugye egészen a náci múlttal rendelkezőktől a menekültekig terjedően az egész spektrum le volt fedve. Tehát szerintem Kissinger soha nem tudta olyan szépen fésülni a haját, mint Dr. Strangelove, olyan hullámosra és mégis szépen elválasztottra, de ezzel együtt nem kizárva ezt a lehetőséget. Nem, itt arról van szó, hogy találkozik egy igény, egy társadalmi és politikai igény, és egy intellektuális ajánlat, nagyon egyszerűen fogalmazva. Az Egyesült Államokban én az Eisenhower elnökségre, tehát 52 és 60 közé, majd az ezt követő két demokrata elnöknek, Kennedynek és Johnsonnak a korszakára tenném azt az időszakot, amikor ugyan folyamatosan zajlik konfliktusvállalás a szovjetekkel, időnként egészen bugyuta formákban, nyilván mindenki emlékszik a Disznóból sztorira, ugye frissen megválasztott Kennedy elnöknek a bakiára, azóta is ez egy tankönyvi példa arra, hogy mi történik, amikor egy fiatal elnök egyszer hagyja, hogy vezessék a csőlátó tanácsadók és a nagyállami ügynökségeknek a vezetői. Tehát vannak konfliktusok 13 nap és így tovább, de ezekkel párhuzamosan és pont ezek miatt is egyre érik az a vágy, hogy valami tartósabb megállapodásra lesz szükség, és ne felejtsük el, hogy ez az, amikor végleg kipörög a megnyerhető nukleáris háború gondolata. Tehát ami az 50-es években, különösen az elején még tarthatja magát, a kubai rakétaválságtól kezdve nem nagyon van polgárjog egy ilyen gondolkodásnak. És nem véletlen, hogy 64-ben készül el a Dr. Strangelove is. Tehát ez jelzi, hogy megszűnik mondjuk az a fajta megengedő társadalmi konszenzus, ami szabad kezet adna az államférfiaknak és a katonai gépezetnek arra, hogy ilyenfajta politikákkal próbálja mondjuk az Egyesült Államoknak a biztonságát vagy nem biztonságát fenntartani. Tehát itt van egy egyértelmű paradigmaváltás, és ez a paradigmaváltás ez a modus vivendiről szól, és ez egyébként egy olyan bejelentkezés az amerikai szellemi életbe, amit Kissinger később sem hagy el. Az egy más kérdés, hogy ennek milyen fajta politikai, társadalmi és emberéletek százezreiben vannak, akik szerint millióiban mérhető következménye és ára lesz majd.
Kissingernek a legfontosabb gondolata talán az, nem, hogy amennyiben legalábbis az interjújában borzongató, amikor kijelenti a riporter kérdésére, hogy amennyiben hajlandóak vagyunk bevetni a nukleáris fegyvereket, akkor sosem kell bevetni azokat. És hogy pont amiatt, mert hogy a nukleáris elrettentés miatt azt gondolják, hogy esetleg úgy se vetik be, ugye se az amerikaiak, se a szovjetek a nukleáris fegyvereket, ezért esetleg ugye a taktikai atomfegyverek bevetéséhez kell nyúlni, vagy lokálisan mégiscsak be kell vetni ezeket. Hogy nem feltétlenül egy világ megsemmisítő harmadik világháborúban kell gondolkodni, hanem ilyen kisebb atomfegyverek. Ez lesz majd a Kissinger doktrina, a középső lépése. Ugye az első majd a hagyományos képességeknek a kiépítése. Nem véletlenül Kissingertől származik ugye az a brilliáns meglátás is, hogy ki kell hozni az európai szövetségeseket a NATO nukleáris ernyője alól. Tehát nem csak az, hogy tehát ugye minden két felé vág. Nem csak arról van szó, hogy hihetően kell azt állítanunk a szovjetek felé, hogy be fogjuk vetni a nukleáris fegyvereket olyan helyzetben, de a szövetségeseink felé pedig azt kell hihetően állítani, hogy nem fogjuk bevetni a nukleáris fegyvereket, tehát fegyverkezzetek, mert első körben ott hagyományos fegyverekkel meg kell állítani a szovjeteket, ugyanis túl nagy az eszkaláció veszélye. Tehát az első lépés az az, hogy mi nem garantáljuk a totális nukleáris megtorlást, tehát építsetek védelmi ipart magatoknak, illetve vegyetek tőlünk fegyvereket. Második lépés, hogy de készen állunk a vereséget elkerülendő korlátozott nukleáris háború megnyilására, és nyilván a legvégső lépésnél pedig azt akarjuk biztosítani, hogy mind a két fél tudja a másikról, hogyha meghozná ezt a lépést, és akkor tényleg garantáltan elpusztítják egymást, és ennek van egy visszatartó ereje. És ezeket ne lehessen összekeverni, ehhez kommunikálni kell, sokkal nagyobb átláthatóság, egymás területére engedélyezett kémrepülések, az elhárító rendszereknek a korlátozása és hasonló dolgok szükségesek. Ekkor fedezte fel magának a politika Henry Kissinger. Nelson Rockefellernek lett a külpolitikai tanácsadója, aki a republikánus párt liberális szárnyához tartozik, ő az unokája John D. Rockefellernek. És ez az egyik leggazdagabb amerikai a országban. Most ezek után viszont ugye Rockefeller, aki háromszor is indul sikertelenül a republikánus elnökjelöltségért vívott küzdelemben, 1969-ben a végül a republikánus elnökséget, tehát az elnökséget megnyerő Richard Nixon nemzetbiztonsági főtanácsadója lesz. Na most ez egy nagy rejtély számomra, hogy Richard Nixon, akiről szerintem a legjobb politikai életrajzi film készült, Andy Vajna producerelésében, ugye Oliver Stone 1995-ös Nixonja, benne Anthony Hopkins, nagyon hitelesen hozza ezt a bulldog természeti figurát. De Nixon ennek sokkal elegánsabb is volt, tehát azért szerintem Oliver Stone... Tudod zongorázni is. Mi vitte rá Richard Nixont, aki elképesztően gyanakvó volt a keleti parti, ugye egy tojásfejű intellektuellekkel szemben, hogy nem hogy egy értelmiségit, egy ilyen igazi professzort hív be a bizalmasai legbelső körébe, de ráadásul a felbeli riválisának, hogy ez a Rockefellernek a tanácsadóját invitálja, ugye a fő tanácsadó lenne. Ez itt legalább két dolog merül föl, amik egymást nem zárják ki, és egyiket sem tudom bizonyítani. És a szakirodalomban, most nem tudom, hogy szakirodalomnak nevezzük az életrajzokat, mondjuk úgy, hogy a biográfiai irodalomban szereplő történeteken nekem olyan a mendemonda és az igazolható között félúton elhelyezkedő történeteknek tűnnek. Ebből az egyik, az ugye arra vonatkozik, hogy mint szakértő, ő, és mint meg George Bundy-nak az egykori pártfogoltja, Kissinger már 68-tól kezdve részt vesz azokban a tapogatódó tárgyalásokban, amelyek a vietnami háború lezárását célozzák a Johnson adminisztráció részéről. Tehát ő ilyen értelemben a demokrata establishmentbe tisztje révén beletartozó figura, még akkor is, hogy a politikai szimpátiai mások vannak. És állítólag ez az, amiben én nem mennék állást foglalni, de mindenesetre egy elterjedt történetről van szó. Ő ugye egyrészt tájékoztatja
a republikánus pártot ezeknek az állásáról, sőt a legvérmesebb állítások szerint még megpróbálja akadályozni is, hogy jó esetben Nixon-nal adhassa le ennek a Bobélyt majd, és tulajdonképpen ez az ő szolgálata a republikánus párt felé. Ez egy kicsit vadul hangjuk, őszintén szólva. Az, hogy ennek az alapja stimmel, hogy ő részt vesz ezekben, hogy szkeptikus ezeknek az akkori időszerűségével kapcsolatban, ez biztos. Tehát lehet, hogy egyszerűen arról van szó, hogy a meggyőződése szerint jár el, és ennek az a következménye, hogy ezzel a republikánusokhoz szolgálatot tesz. Tehát nem biztos, hogy itt aktív árulásról van szó, de ezt nem mi fogjuk elnöteni. A másik történet az ő személyes találkozásukról szól, ahol ugye a nagyon is lehet, hogy tojásfejű Kissinger rendkívül határozottan tud, ezt már ugye 88-as tévinterjúból is kiderül, rendkívül határozottan tud beszélni, és vázolja New Yorkban egy fogadáson személyesen Nixonnak az elképzeléseit arról, hogy az amerikai-szovjet viszony hogyan alakítható, és ebben a Vietnámnak mi a szerepe, 68-ban. Tehát van egy személyes találkozás, megint csak szerintem nehéz megmondani Nixonra valóságban mekkora hatást tett, valamekkora biztos kellett rá tennie, mert utána valóban felível nagyon meredeken a Kissinger pályája. Pont ezért egyébként, és amit Nixon természetéről mondtál, én az utóbbi sztorit tartom fontosabbnak, vagy meggyőzőbbnek, mert ilyen személyes, meghatározott találkozás, amikor Nixon végre azt mondja, hogy na, itt van végre valaki, aki nem Himes-Hámoz, de nem is egy őrült katona, aki tudja, hogy katonai megoldás nem lesz, de ebből nem azt mondja, hogy a farkunkat behúzva ki kell vonulni, hanem azt mondja, hogy na, akkor itt jön el a diplomáciának a tere. Ez szerintem nagyon, és ez volt ugye Kissinger ekkori álláspontja, ezt jól ismerjük, ez szerintem az, ami Nixon természetes beállítódásával nagyon is jól harmonizált. Azt hiszem, az egy nagyon éles látó megállapítása volt Henry Kissingernek, amikor megfogalmazta azt, hogy ugye miben hibázott nagyot a Johnson elnökség a Vietnám politikájában. És azt mondta, hogy abban, hogy odaküldtek 500 000 amerikai katonát, anélkül, hogy meghatározták volna, és deklaráltak volna, hogy mi számít győzelemnek. Hogy mi az a cél, amit el akarnak érni egyébként. És hogy nem volt egy ilyen kimondott cél, hanem csak ugye küldték, és eszkalálták tovább a szituációt. Megörökölte Kissinger és Nixon a vietnámi háborút, és hát az volt az ígéret tulajdonképpen, amivel meggyerték a kampányt azoktól, hogy ugye nyilván appelláltak a csendes többség képviseletére, hogy véget vetnek itt az amerikai egyetemi kampuszokon az ásztóvégetéseknek, hogy egy tisztességes békét hoznak a vietnámi háborúból, és az amerikai Egyesült Államok ugye arcvesztés nélkül fog kilépni ebből a háborúból. Most miképpen próbált ezt elérni Kissinger? Kissinger mert radikális lenni ugye ott, ahol a Johnson adminisztráció csak lépésenként eszkalált. A Johnson adminisztráció kezdte meg Észak-Vietnám bombázását, ugye az a Johnson adminisztráció döntése volt. De az még mindig Észak-Vietnám volt. És az is jól látszott, hogy ezáltal radikálisan nem lehet csökkenteni a képességét arra az Észak-Vietnámi hadseregnek, hogy a határon, és együttműködve az ellenálló Vietcong alakulatokkal, pedig a hátországban fenntartsa ezt a megnyerhetetlen háborút. Az Egyesült Államok 65-ben még azzal a stratégiával kezdi meg a nagy arányú eszkalációt, a korábbi kisebb lépték eszkalációtán, hogy képes lesz olyan veszteségeket okozni a vietnámiaknak, amelyek majd visszatartják, vagy tudatosítják számukra, hogy ezek megnyerhetetlenek, és szanktorizálnak kulcs területeket, tehát bizonyos területeken jelen vannak, és ez elegendő lesz. És ugye erre a forradalmi hadviselésnél esetében állítólag a vietnami reakció az, hogy a franciáknak is már megmondta Ho Chi Minh, hogy engem nem érdekel, hogyha egy franciára 10 halott vietnámi jut, akkor is mi fogunk győzni. És ezzel számot vetni, a forradalmi hadviselés logikájával számot vetni, azt nem biztos, hogy sikerült Kissingernek, de legalább megpróbálja, és arra következtetésre jut, hogy akkor sokkal fájóbban kell, sokkal élesebben kell fellépni ellene, és ebből következik aztán
ha csak az emberéleteket számoljuk, a legnagyobb áldozattal járó közös döntése Nixon elnökkel, és ez a stratégiai bombázásoknak a kiterjesztése Kambodzsa és Laosz területére, amely ugye elsősorban a különböző ellátási útvonalakat igyekszik járhatatlanná tenni, de ebben benne van tulajdonképpen egész területsávoknak a totális elpusztítása. Erről a Pentagon iratok kiszivárogtatásával Daniel Ellsberg volt, aki kiszivárogtatta a Pentagon iratokat. Ugye a New York Times kezdte el közölni ezeket, aztán a New York Times-ot tehát elég komolyan megfenyegették, végül a legfelsőbb bíróságig ment el ez az ügy. Akkor a Washington Post folytatta a Pentagon iratoknak a közlését. Az egyikben nagyon érdekes vita volt a korszakban, hogy a nemzetbiztonsági érvek találkoztak a szólásszabadság érveivel. Tehát, hogy a hadititkokat kiszivárogtató újságírók, azok hazárulók-e, vagy éppen séjjel a szólásszabadság bajnokai, és akkor a legfelsőbb bíróság úgy döntött, hogy a szólásszabadság az magasabb rendű érdek, mint mondjuk a nemzetbiztonság talán. Mindenesetre ez egy érdekes vita volt a korszakban. Ugye nem általánosan döntöttek így, hanem úgy, hogy az újságírónak, ha már hozzájutott, akkor joga van megvédeni a forrásait és joga van közölni. Ez ugye nem menti fel azt, aki esetleg ezt az okniában vagy egyéb tárgyban eltulajdonítja. Tehát, hogy a bűn az hol van az, aki, tehát ki az, aki megszegés, az újságíró már nem. Ő ilyen szempontból, hogy védett személy, és az elkövető már a másodban. Nyilván ez az első egy hosszú sorozatában olyan nyilvánosságra került iratoknak, amely nagy rész ezt követően egyébként nem ilyen módon, hanem egyszerűen a titkosírás feloldása nyomán került nyilvánosságra, amelyek rendkívül rossz fényben mutatták Henry Kissingernek a profi diplomata működését, amennyiben egy hogy mondjam, az ilyen emberiességi normákat is a politika részének tekintjük. Hát ugye teljes titokban, hogy a macsafogóban is elhangzik, hát Kambodzsát bombázni kezdték, úgyhogy erről ugye nem hogy a nyilvánosság, hanem hogy a kongresszus senki se tudott, elnöki hatáskörben döntöttek egy semleges ország megbombázásáról, lényegében háborút indítottak Kambodzsa ellen. És hát ugye utálisan kiterjesztették, hát lényegében ennek a következmény lett egy olyan anarchia Kambodzsában, aminek az eredményeképpen a vörös kmerek is felemelkedtek, és a Pol Pot alakjában a 20. század ugye a legvéresebb diktátora, aki egy ilyen kommunisztikus istenkirályságot hozott létre, hatalomra került. Én nagyon óvatos vagyok az okság összefüggéseken, de az biztos, és ez viszont maximálisan egyetértek, hogy a franciák által hátrahagyott, sokáig grúmolt, ápolt, csinosított kliens királyság, ami valóban nem emlékeztetett a későbbi Kambodzsára, tehát egy, hogy mondjam, nem, minden jelszerűen Kambodzsa nem volt egy annyira rossz hely az 50-es években. Ennek a totális összeomlása az egyértelműen köthető, ez rendkívüli mértékű. Tehát mi már nehezen tudjuk szerintem elképzelni, hogy mekkora, de nem a közvetlen, ténylegesen a bombázásokban meghalt a bombázások eredményeként, betegség ellátás hiányában éhés, minden meghalt áldozatoknak a számát 650 ezerre szokás tenni körülbelül Kambodzsában. Csak Kambodzsában több bombát dobtak le, mint az USA a II. Világháborúban az egész csendes óceáni távol-keleti hadszíntéren. És akkor itt jön még például 1972. decemberében ugye a Hanoinak a karácsonyi bombázása, amikor nagyjából 1000 bevetésre küldik a B-52-eseket. Megint csak talán egy realista diplomácia egyében, hogy akkor tudunk jó kompromisszumot kötni, hogy előtte keményen oda csapunk és előtt tartunk. Ez így van, és nem szabad elfelejteni, hogy itt már nagyon... Tehát, és ez mutatja a komplexitását a helyzetnek, hogy Kissinger nem akar feltétlenül embereket megölni, de hogyha embereknek kell, hogy meggyőződjön meghalni azért, hogy valamilyen elfogadható állapot jön létre, akkor azt hiszem, hogy nem habozik. Bár egy élemberről nagyon nehéz ilyet mondani, de azt hiszem, hogy itt a történeti bizonyítékoknak a súlya az olyan, hogy ezt meg lehet kockáztatni. Ugyanis a következőről van szó. Én hajlok arra a történetírói álláspontot, azt a történetírói álláspontot elfogadni, amely azt vélelmezi, hogy a Nixon-Kissinger duónak az A terve az egy vietnámi megállapodás lett volna a szovjeteken keresztül összekötve
a fegyverzet korlátozási és antibalisztikus rakéterhajtó rendszerek kitesel vonatkozó szerződésekkel. Tehát a nukleáris détant, a nukleáris enyhülés és a vietnámi háborúnak, ezt ők úgy, ez még nyíltan is beszéltek, ez még belefért a nyilvánosságban, ezt hívták linkage-nek. Ugye ez sok minden használják az összekapcsolásról. A Nixon-Kissinger kontextusban a vietnám és a nukleáris détant összekapcsolása volt az egyik ilyen nagy linkage téma. És Dobrinyinnal valószínűleg Kissinger túlértékelt a viszonyát Dobrinyinnal, és Dobrinyin pedig egy jó diplomata volt. Nekik úgy tűnhetett, már 69-ben elkezdenek ezzel közelíteni a szovjetekhez, de különösen aztán 70-71-ben úgy tűnhetett, hogy a szovjet-kínai viszony radikális megromlása miatt a Szovjetunió megnyerhető lesz egy ilyen nagy paktumnak, egy olyan nagy paktumnak, ami csökkenti a feszültséget az Egyesült Államokkal, kölcsönösen elfogadható, senki számára nem különösebben jó megoldást hoz a vietnámi háborúban, és tulajdonképpen Kína lesz a hoppon maradó fél, és minden jel szerint azt tényleg felajánlották a szovjeteknek, hogy ha a kínai nukleáris képességeket megpróbálják megsemmisíteni egy megelőző csapással, az Egyesült Államok az jóvá, hogy jól viszonyulna, ha sikerül megállapodni a détantról és Vietnámról is. Tehát a kínai közeledés politikája ebben a felfogásban egy B-tervként jelenik meg, és amikor a szovjetek által szponzorált vietnámi, észak-vietnámi fél a tárgyalásokon merev, a szovjetek pedig elzárkoznak az összekapcsolódástól, beindul a Kína felé való közeledésnek. Sokak szerint egy olyan fajta diplomáciája, amelynek az volt a célja, hogy demonstrálja a szovjetek felé, hogy másképp is tudunk, hogyha ti nem vagytok partnerek, akkor kerül sor erre a bombázásra. És ugye itt már akkor szóba hoztad ugye a Kína felé nyitást, amit talán kis túlzással egy kopernikuszi fordulata volt az amerikai külpolitikának. Az egész azon a realista közszín alapult, hogy az ellenségem ellensége a barátom, és ennek megfelelően nyitottak Mao Tse-tung Kínája felé. Ugye az egész 1971-ben egy Kissingeri titkos látogatással kezdődött, hivatalosan Pakisztán fővárosába repült volna, aztán gyomorrontásra hivatkozva lemondták az ottani fellépést, és repült tovább Pekingbe. Ezzel kezdődött a találkozóknak a sorozata, amelynek a végén Richard Nixon is majd ugye Pekingbe látogat. Ezt aztán kicsiben musical is megörökítette a Richard Nixon Kínába. Én addig tudtam ezt a sztorit, hogy Richard Nixon is 72-ben Kínába látogatott. Na most, miképpen lehet értékelni ezt a megegyezést? Akkor ott nyilván egy hatalmas siker volt, az állításokat megfogalmazók és a lekciák volt, hogy ez vezetett ugye az egész détanthoz. Tehát azzal, hogy Kínát gyakorlatilag az USA szövetségesévé ugye beemelték. Ez volt egy akkora demonstráció, amelynek következtében egy évvel később, vagy egy nyitással együtt 1972-ben ugye a Szalat egyet megkötötték Moszkvában, amivel limitálták nukleáris fegyvereket. És a másik állításom, vagy a kérdésem, hogy az utókor és a később történtek fényében az, hogy mivé nőtt Kína, és az USA legfontosabb riválisává nőtt, ugye a másik szuperhatalom már 21. században, ma már az Egyesült Államokban mennyire látják kritikusabban ezt a nyitást Kína felé? Ezek érdekes kérdések, és ebből leíró választ tudok adni a másodikra. Nincs egy akkora negatív recepciója ennek, mert nyilván nagyon sok lépés vezet oda, hogy Kína olyan szuperhatalom már nőtt, ami ennél. És azért, ha valaki ténylegesen mérlegre teszi, hogy mit kaptak az amerikaiaktól a kínaiak 70-es évek, az geopolitikai biztonságon túlmenően az nagyon kevés. De az első kérdésre viszont lehetetlen válaszolni, mert az amerikai diplomácia történet egyik legnagyobb rejtélyét tette föl kérdésként, amiről rengeteg olvasat létezik, és az, amit te most elmondtál, hogyha amit kérdésként megfogalmaztál, az kijelentő módon mondtad volna, az lenne a Schulzingeri olvasat, aki egy nagyon az
az amerikai külpolitika történetírás azon iskolájának a legnagyobb képviselője, amely általában nem túl kritikus az amerikai álláspontokkal szemben, és a hivatalos amerikai külpolitikát két párti ilyen szempontból, akár demokrata, akár republikánus eléggé megengedően értékeli, ez egy hagyomány. És ebben az olvasatban ezt így szokták elmondani, hogy te elmondta, tehát, hogy a Kínával létrehozott stratégiai háromszög a szovjetekben kiváltotta a megegyezés keresés igényét. Ezen sokan feltették azt a kérdést, hogy miért lett volna ez így? Ha Vietnámmal kapcsolatban a szovjetek nem enyhültek, akkor miért lettek volna... Mi az egy amerikai-kínai közeledésben, ami a szovjeteket a nukleáris fenyegetés kölcsönös megalapozására és garantálására bírja? Mert hogy itt nem a fegyverzetkorlátozás, hanem a fegyverzetkorlátozás az mindkét nagyhatalom egymás felé azt üzeni, hogy fölöslegesen ne költsünk pénzt, tehát ettől még el tudjuk egymást pusztítani. Stratégiailag jóval fontosabb az elhárító rendszerek korlátozásának ezzel párhuzamosan megkötött megállapodása, ami az igazi vállalás, és arra vonatkozik, hogy garantáljuk egymásnak, hogy el tudjuk egymást pusztítani. És erre, és az a baj, hogy ezt a szovjetológusnak kell lenni, én ezért csak olvasott álláspontokat tudok közvetíteni. Van egy olyan iskola, ami azt mondja, hogy erre a szovjetek eleve nyitottak voltak ebben az időszakban. Már tehát egy modus vivendit valóban kerestek, és ezért függetlenül mindentől is meg lehetett volna csinálni egy ilyenfajta megállapodást. Ezt nem tudom megítélni. Az biztos, hogy a Kissinger és Nixon diplomáciát szerintem leginkább úgy lehet leírni, mint ami folyamatosan már 1969-től, ha nem nyíltan, akkor burkoltan, legkésőbb 70-re föltesz bizonyos elemeket az agendájára, és ezeket az agendák, ezeket az elemeket nagyon opportunista módon akkor azt tolja, amit éppen képes. Ennek több eleme van, amiről nem beszéltünk, tehát benne van a détant, a nukleáris détant, benne van a vietnámi kérdés rendezése, benne van a Kína ellen a szovjetekkel, vagy a Kínával a szovjetek hátában dinamikának a megvizsgálása, de benne van a közel-keleti szovjet befolyás visszaszorításának az igénye. Tehát itt elég sok minden egyszerre rajta, és nekem úgy tűnik leginkább, hogy amikor lehetőség nyílik valamilyen irányba mozogni, akkor mozognak, de azt sem felejtik el, hogy türelmesnek kell lenni. 1973-ban Nobel békedíjjal tüntették ki Kissingert, valamint észak-vietnámi tárgyaló partnerét, Liduktót. A Liduktó visszautasította a Nobel békedíjat, Kissinger elfogadta, de nem személyesen vette át, és aztán később fel is ajánlott egyébként, hogy visszaadja, amikor az egész rendezés ugye kudarcot vallott. A Jim Belushi színész bátyának, a fiatalnál, hogy John Belushi komikusnak van egy Kissinger paródiája, a 70-es évek végén, 80-as évek elején készülhetett, amiben Kissingerként válaszol a riporter kérdésére, hogy mi volt pályafutásának a csúcsa. És akkor azt mondja, azt válasz, hogy a John Belushi Kissingerként, hogy 1973, amikor befejeztem a vietnámi háborút. És mi volt pályafutásának mélypontja? 1975, amikor befejeződött a vietnámi háború. Hiszen azért mégiscsak úgy ért véget ez a háború, hogy az utolsó helikopter emelkedik fel a Szájgóni nagykövetségre, és így kapaszkodnak fölre az amerikaiak. Nem véletlen, hogy a 76-as választásra készülő Gerald Ford úgy dönt, hogy meg kell várni a Kissingertől. Yeah. És már Brent Scowcroft azt hiszem a külügyminiszter a választások előtt időszakban. Aki később a régen elnökség igen. Idején lesz külügyminiszter. Igen. És neki már volt, tehát neki már van egy ilyen első rövid törnie a kimenő Ford adminisztrációban, ahol ő a közvélemény széles szegmenséját a különböző okokból nem elutasított Kissinger. Az a feladata, hogy ne gyűlöljék annyian a szavazók közül, mint Kissinger. Van ennek egy olvasata, hogy amíg Kissinger ott volt a Nixon elnökségben, addig ugye a gyűlölt Richard Nixon az volt egy ilyen mumus, akit nagyon nem kedvelt a média, akit föl lehetett építeni egy ilyen bűnbakként.
És onnantól kezdve, hogy Nixon belebukott a Watergate ügybe, jött hát az eléggé karizmátlan ugye Gerald Ford, ugye azzal viccelődtek, hogy ugye szavazom Betty Ford férjére 1976-ban, mert hogy hát Gerald Ford tényleg eléggé nem igazán volt karaktere ugye Gerald Fordnak. Viszont ugye a gyűlölt Richard Nixon bukásával ott maradt Kissinger, mint egy ilyen mumus, aki addigra a szupersztár lett, tényleg ilyen nála egyfejjel magasabb modellekkel, színésznőkkel mászkált, pezsgős fogadás itt, pezsgős fogadás ott. Olyan kijelentésekkel borzolta a kedélyeket, mint hogy a hatalom a legjobb afrodiziákum, és hasonlók, és egyszer csak ugye ott maradt Kissinger maga, és hogy a nyilvánosság és a média akkor ellene fordult. Biztos, hogy a fellépésében is voltak olyan könnyen elengére állítható elemek, de itt azért a politikájának is van egy ekkora beérett kudarca, tehát nagyon fura. Nem csak arról van szó, hogy miket műveltünk a Dél-Kelet-Ázsiában. Erről is. És nem is csak arról, hogy ráadásul amit elértünk, az összeomlott. De arról is fura módon, hogy a szovjetekkel, tehát Kissinger ráragadt, hogy ő túlságosan közeli viszonyban van az ellenséggel. Nagyon érdekes, ugye Carterhez kötjük mindig a Helsinki megállapodás. A Helsinki megállapodás az a Ford elnökség alatt jön létre. 1975-ben. Kissinger akkor még külügyminiszter. Látványosan nem foglalkozik az egészen, látványosan nem érdekli. Azóta kikerült emlékélet az belsőlet, akkor körülbelül az volt, hogy húzzák el, az amerikai fél húzzák el a Helsinki folyamatot minél inkább, mert amíg az tart, addig az oroszok csak nem akarnak asztalt borítani Vietnámban. Tehát ez a Kissingeri viszonylag számára az egész folyamat, hogy ebből valamilyen fajta a szovjet rendet fellazító fegyvert lehetne faragni majd, hogy itt elvek mentén az amerikai külpolitikának újra lehet fogalmazni az álláspontját Európában, ez nem szerepel az ő gondolkodásában, ez vállalja ilyen szempontból intellektuálisan őszinte. Nagyon furcsa, hogy Carter nem csak egy békeelnök, de egy az elvi külpolitika hagyományához visszatérő elnök, és teljesen lényegtelen, hogy mi az ő élettörténete, hogy ő is jóban van Rockefellerrel, hogy a Trilaterális Bizottság megalapítása környékén ott van már a külpolitika formálásban. Tehát függetlenül, hogy mi Carternek az előtörténete, ő az elnök választás során egyszerre a béke szószólója, de ugyanakkor az amerikai értékek mentén történő határozott külpolitizálásnak is egy szószólója, és ez mindkét tekintetben nagyon rossz fényt vet egy olyan elnökre, akinek a külügyminiszterét Henry Kissingernek hívják. A hidegháború az a Carter elnökség utolsó évében indul újra, amikor ugye a szovjetek-afganisztáni háborúja miatt ugye a szenátus nem ratifikálja a SZAR-2-t, akkor embargót vet neki a Szovjetunióra, ugye nem exportálnak oda gabonát, bolykottálják a Moszkva olimpiát, és még hosszasan lehetne sorolni. Egészen szörnyű dolgot mondjak, az amerikaiaknak az európai rakétatelepítési tervének is a gyökere az a Carter adminisztráció, mert csak majd a régen adminisztráció hagyja végre. Tehát a Carter beláll a hidegháborúba, és az egyébként az amerikai új generációs fegy, tehát hogy mennyire nem igaz az, hogy nincs kétpárti külpolitikai hagyomány az Egyesült Államokban. A Carter-Mintenhez köthető az a stratégiai döntés, hogy el kell különíteni nagyon jelentős összegeket új generációs fegyverrendszereknek a kifejlesztésére, amiből a modern robotrepülőgépek és majd idővel a régen adminisztráció alatt a Strategic Defense Initiative, vagy közismertebb nevén a Star Wars, tehát a űrbe telepített elhárító rendszereknek a gondolata is kinő. Most egy kicsit ilyen kontrafaktuális kérdés feltevésem lenne, hogy de nagyon sokan idealizálják Kissinger realista politikáját, Magyarországon is ugye számos híve van. Na most azért a hidegháborút a legelfogadottabb magyarázat szerint, ugye mégiscsak a hidegháború ülkezés, a bekeményítés, a fegyverkezési program volt az, ami ugye megroppantott a Szovjetuniót. Na most Kissinger realista politikája
és a détant, amennyiben az maradt volna az uralkodó külpolitikai kurzus, akkor még ma is szovjet megszállás alatt lennék, nem? Hiszen Kissinger úgy gondolta, az érdekszférákat tiszteletben kell tartani. Ugye az a baj a kontrafaktuálisokkal a humánis társadalomtudományokban, hogy mindig egy olyan világból indulnak ki, amely világ már eleve tartalmazza mi előfeltevéseinket. Tehát a természettudományokban ez a módszer származik, ott vannak null hipotézisek. Tehát ha azt feltételezem, hogy valaminek valamilyen hatás nincsen, akkor meg tudom mondani, hogy akkor milyen eredményeket látnék. És ha ettől eltérő eredményeket látok, akkor van valamilyen hatás. Erre szolgál a természettudományban a kontrafaktuális, kontrollált körülmények között, kontrollált változók mellett belátom, hogy valami kell, hogy hasson. Ugye mi nem egy laboratóriumban tenyésztünk sajnos egereket, vagy szerencsére. És emiatt ezek a komplex kontrafaktuálisokból nem tudjuk kiirtani a saját előítéleteinket. Ha én ez a táborhoz tartozom, de ez egy hitkérdés, nem azért, mert én ezt értenék, mert nem értek hozzá egyáltalán. Tehát hitkérdés alapon én úgy gondolom, hogy a Szovjetunió magától is összeomlott valami egy fenntartatatlan társadalmi gazdasági rendben. De ez csak az én véleményem. Tehát, hogyha valakinek az a feltevés, hogy a Szovjetunió hagyják vígan jóléti fordulatot, meg nem tudom mit csinálni, és a rendszer képes lett volna ilyenre, és ezt végrehajtja, és a tervgazdaság képes így működni, akkor persze még ez is elképzelhető. De ezt én már nem tudom végig gondolni, mert egy annyira sok, mi lett volna, ha lépésen kell végigmennünk, ami a végső soron már nem jelent más, mint tulajdonképpen annak a kimondását, ami viszont igaz, csak éppen eddig is tudjuk, hogy igen, amit te mondtál, Kissinger hitt abban, hogy a hatalmaknak joga van bizonyos korlátok mentén érdekszférákat ellenőrizni. Ez kétségtelen. És ezért én úgy mondanám, hogy azt mondhatjuk, hogy amíg a Szovjetunió szuperhatalom létezik, működik, addig nem célszerű bolygatni, vagy nem az az előremutató út, hogyha bolygatjuk az érdekszférákat, hanem az, hogyha közvetlenül a Szovjetunióval, nagyhatalommal, vagy szuperhatalommal tárgyal. Az kétségtelen, és még ennyi lábjegyzetet azért én is hozzáteszek, hogy jól tudjuk, hogy 1988-89-ben, de különösen 88 egyébként a nagy félelem éve az amerikai külpolitikai gondolkodásban, amikor megérkezik a felismerés, hogy a Szovjetuniónak valószínűleg vége lesz. És a domináns forgatókönyvek nagyon is kiszincseriek. Nem azt mondják, hogy a Szovjetunióval ezután akkor tartsuk fel mesterségesen. De azt, hogy igenis az a cél, hogy a Szovjetuniónak a átalakulása az egzisztenciális rettegés nélkül mehessen végbe, tehát ne tegyenek elhamarkodott dolgokat a szovjetek, érezzék magukat biztonságban, jobb konzervatívan viszonyulni a csatlós államaikhoz, semmit megpróbálni őket gyorsan leválasztani. Sok minden megjelenik fenyegetésként, a nacionalizmusok visszatérése, amiben azért volt igazság, a szovjeteknek a megijesztése, és a többi, és a többi. Tehát ennyit el tudunk mondani, hogy Kissinger és a hozzá közel álló akadémia, vagy mainstream gondolkodók, Michael Mandelbaumtól kezdve, az egész generáció, aki valamilyen módon ő követi, azok félnek a Szovjetunió összeomlásától. Nem azt mondják, hogy tartsuk fel a Szovjetuniót, de azt igenis, hogy ne siettessük ezt, és hogy főleg ne keltsük a szovjet elitben, ne fokozzuk a szorongásokat. Igen. Egy beszélgetésünk ugye vége felé kanyarodva, és aztán még lesz lehetőség hozzászólásokra, kérdésekre. Tehát mindenképpen foglalkozni kell Chilével, és hát Salvador Allende megpucsolásával és öngyilkosságba kergetésével. De Christopher Hitchens-t az elhíresült ugye Henry Kissinger Pere című, hát részben életrajza, részben vádirotára, tehát inkább az utóbbi, pont 1998-nak az a külpolitikai botránya, hogy ugye Augusto Pinochetet, egy chilei ex-elnököt, diktátort Londonban házőrizetbe vettek. És utána a Clinton elnökség közölni kezdte. Ez egy spanyol, nemzetközi elfogadott tanácsnyomán, nem? Igen, igen. És aztán a Clinton elnökség közölni kezdte az 1970-es évek elejé dokumentumokat, amelyekben azért hogy kitűnik, hogy más történt, mint amit Kissinger írta ugye, a különböző visszaemlékezéseiben.
Ugye a chilei szocialista elnököt, a demokratikusan megválasztott elnököt lényegében a CIA támogatásával, felbújtásával megpucsolta, ugye a Pinochet, úgyhogy előtte ugye a Schneider tábornokot, aki a katonai vezető volt, gyakorlatilag korábban útjában állt a pucsnak, őt hát el akarták csak rabolni, de ahogy Kissinger megfogalmazta, a fiúk túlöltek a célon, amihet meggyilkolták a Schneidert, aztán a Pinochet, aztán a Lionel-t pedig öngyilkosságba kergették, mivel egy olyan fenyegetéssel lehetett az amerikai tőkének, hogy ő esetleg a államosítani fogja mindenféle érdekeltségeket, és hát emiatt mondjuk a Pepsi egy ilyen nagy lobbistája volt a chilei beavatkozásoknak. Ez jól dokumentált már, ez kétségtelenül így van itt. Szerintem a kérdés az, hogy hogyan ítéljük meg és árasszuk be a korszakban már jól beivódott, megrögzött amerikai félelmeket azzal kapcsolatban, hogy Dél-Amerikában milyen következményekkel járhat egy olyan baloldali rezsimnek a hatalomjutása, aminek a további balra tolódása, esetleg szovjet pályára kerülése nem zárható ki. Fidel Castro sem kommunistaként kezdte, hanem egy baloldali nacionalista forradalmárként. És az, hogy ő belőle kommunista lett, az egy néhány év alatt lezajló gyors átalakulás, ami ez, nyilván az amerikai diplomácia és hírszerzés hozzátette a maga részét, de a végeredmény ott van. Mennyire, hogy akarjuk ezt beárazni? Mégiscsak arról van szó, hogy a demokratikus, és ezzel nem igazolni akarom, csak azt akarom mutatni, hogy milyen két megfontolás van. Hogy a bizonyos értelemben a szabad világ amúgy lehet, hogy vállalhatatlan dolgokat véghez vivő őrzőjeként az Egyesült Államoknak van egy felelőssége, hogy az Amerikákon, tehát a két amerikai kontinensen a szovjet orientáció ne nyerjen további teret. Mit etikus megtenni ennek érdekében, mit nem etikus? Ez egy olyan korszakban, amikor a szovjetek is csinálnak etikátlan beavatkozásokat, ha nem is elsősorban Dél-Amerikában, de mondjuk Afrikában, ez pontosan az a korszak. Még pár évre vagyunk, de pár évvel később igazán be fog indulni a szovjeteknek az afrikai politikája, és a Közel-Keleten pedig már javában megvetették a lábukat, és megkezdték a nagyon agresszív terjeszkedési politikájukat. Tehát egy ilyen szituációban, amikor úgy tűnik, hogy a nem nuklearizált konfliktusokban a világ más területein éppen a harci zóna kiterjesztése zajlik, tulajdonképpen a konfliktus zóna kiterjesztése zajlik, egy ilyen eszkalációs pillanatban történik ez a beavatkozás. Én ezzel nem azt akarom mondani, hogy ez nem egy pucs, mert ez egy pucs van. És hogy sem azt, hogy nem az Egyesült Államok szponzorája, mert az Egyesült Államok szponzorája. Csak azt a fajta redukcionizmust próbálom árnyalni, ami ilyen vagy olyan amerikai gazdasági érdekekkel, vagy valamilyen fajta minden egyéb szempont nélküli baloldaliakat nem tűrünk Amerikában típusú logikával magyarázni ezt. Tehát itt van egy tanulási folyamat, van Kuba példája, van a nagy politikai détanttal egyébként párhuzamosan zajlani tudó egyéb konfliktusoknak a terjedésre megsokszorozódása, ami a 70-es évek egyik ilyen túlságosan keveset elemző sztoria, és ebben a kontextusban történik meg ez a döntés, ami kétségtelen ellentétes mindenféle joggal, tehát félreértésnelség, csak ez a pozitív olvasat, amit mondjuk meg lehet találni egy Kissingerrel szimpatizáló műben, és nyilván a Hitchens-i kritikus olvasat pedig kiemeli ennek a teljesen kétségtelen extra legalitását, vagy törvények kívüliségét és konspiratív jellegét, amire tulajdonképpen egy szabad választáson megszületett eredmény, és ráadásul utána Allende által ugye több megtett ígéret nyomán a bizonyos esetben megállapodás megszegve végrehajtott beavatkozás. Ez van a mélek két serpenyőjében, és azt hiszem, hogy mindenkinek a meggyőződése szerint itt lehet választani, és hát, hogy mondjam, olyan valakiként, aki nem amerikai diplomácia történettel foglalkozik, hanem maximum külpolitikai gondolkodás történetével, én ebben, anélkül, hogy tagadnám ennek a kétségtelen emberi vonzatait és dimenzióit, én azt mondom, hogy nem szabad szem elől veszítenünk azt, hogy igen, ilyen típusú döntési helyzeteket produkált a hidegháború. És ebben kellett dönteni.
Ezt én egyébként emiatt annyit elismerek, egy kicsit másképp árazom be, mint mondjuk a kambodzsaiban benne soknak a kérdését. A Kissinger talán tragikus figura, nem? Nekem a különböző, a Kissingeri reálpolitikről és arról, hogy ezt a diktátort támogatjuk, azt támogatjuk annak érdekében, hogy ne következzen be valami elképzelt vagy vizionált rossz. Hozzáteszem, hogy ebben az időszakban ugye mindenhol Fidel Castro-t láttak, éppenséggel a 70-es, 80-as években, ugye az Amerikai Egyesült Államokban. Ez kicsit arra emlékeztet, amit még a kommunista fordulat előtt Lukács György ír le a bolsevizmus mitelkölcsi problémában. Hogy az egész azon a félreértésen alapul, vagy azon a tévedésen alapul, hogy az igazsághoz keresztül tudjuk hazudni magunkat, hogy a rosszból jó származhat, és hogy Luciferrel kiletőzni Belzebubot. Mert ő lényegében ezt csinálták, tehát akkor a népértő szóartó mellett kiállnak. Amikor ugye Pinochet mellett kiállnak. Sőt, explicit módon jóvá hagyják a kelet-timori inváziót, és ott szintén százezres nagyságrendű ember áldozata, valamilyen módon, indirekt módon ennek a következménye. Ezt hasonlóképpen látom, nem? Tehát, hogy... Abszolút, itt pontosan a logikáról van szó, és az a különbség talán a más amerikai külpolitikusokhoz képest, hogy Kissingernél nagyon magasan van az a határ, amire úgy gondolja, hogy a rendszer szabadításának megőrzése a végső rossz elkerülésnek az érdekében, amit nem lehet tényleg megtenni. Tehát ő ezt máshova teszi, és jóval magasabbra teszi. Tehát, hogy valamilyen szinten minden amerikai külpolitikusnak szembe kell nézni ezzel a diplomáciai dilemmával, hogy saját érdekeink, a rendszer érdeke és stabilitás érdekében milyen fajta önmagukban immorális beavatkozásokat akarok tenni a nemzetközi politika szerkezetébe, vagy akár országokban. Mit hagyok jóvá, mit támogatok? És maga a dilemma, tehát univerzális, nagyon kiemelkedik ebből a mezőnyből Kissinger azzal, hogy mennyire következetesen azt az álláspontot képviseli, hogy nincs jobb megoldás, ezért vállalni kell az ilyenfajta áldozatokat is, és hogy ezeket utána nem bánja meg. Van egy elég híres pillanat, van neki egy alternatív figura, ez Robert McNamara, aki védelmi miniszter a Johnson adminisztrációban a vietnámi háború idején, és ő egy idős lett, ő megbánta valójában. Tehát ő sok szempontból megkövette az akkori döntéseit, ezt nyilvánosság előtt is megtette. Van ennek egy filmes dokumentáció, és ugye ez a Fog of War, ugye a háború ködében, 2003-as Errol Morris rendezte dokumentumfilm, ami a szembenézésnek egy ilyen dokumentum a McNamara részéről, a Vietnámmal kapcsolatban. És az az érdekes, hogy feltételezem, hogy ez tényleg így volt. A dokumentumfilm készítője beszélt utóbb évekkel később Kissingerről, és megkérdezte, hogy mit gondol erről, és hogy ő nem bánna semmit. És állítólag, de mondom, miért nem mondaná igazat, Kissinger úgy reagált erre, hogy így megverte meg, hogy buhú, tehát hogy megnemere itt sajnálhatja magát, ő vállalja azt, hogy mit lett. Köszönöm szépen. Akkor megkérdezem, hogy van esetleg kérdés, hozzászólás. Valóban jól követte Kissinger az amerikai érdekeket? Ön szerint? Ehhez azt kell tudnunk megválaszolni, hogy mi volt elérhető és minden. És én úgy gondolom, hogy lejárta a szavatosságát. Tehát az a politika, amire a 60-as évek végén bizonyos mértékig szükség volt. Nem a bombázásokra gondolok, hanem arra, hogy stabilizálni kellett egy megingó rendet. Tehát, hogy ez a politika nem véletlenül volt annyira sikeres az első időben. És ahogy megváltozott a környezet, szerintem a mai nézőpontból nehezen tudjuk már azt mondani, hogy indokolt lett volna megmaradni végig abban a paradigmában, ami a nagyhatalmak közötti alkukat tekinti, és hogy ez akár amerikai érdeke lett volna, mert az Egyesült Államok akár nézzük, pesztisben is mindegy megerősödve került ki ebből a helyzetből. Maximum olyan ironikusan lehet Kissingert ebből a szempontból megvédeni szerintem, hogy ha
az Egyesült Államok ráhallgatva nem kerül a globális hegemonnak abba a pozíciójába, amivel 1991 után került, akkor sok ebből fakadó döntés és ezáltal generált anti-amerikanizmus meg lehetett volna úszni a világban az Egyesült Államoknak. De azért ez egy olyan gondolati út, ami nem vállalom, hogy végig sétálni. Még egy történet jutott eszembe. Egyszer Kissingerhez oda mentek, ilyen fogadáson vagyunk, akkor feltűnt egy ilyen celebritás, és egy ilyen lelkes rajongója úgy lelkezett neki, hogy Kissinger úr, köszönöm, hogy megmentette a világot. Mire Kissinger csak annyit válaszolt, hogy szívesen. Úgyhogy... Köszönjük szépen, hogy így gondolom.